Sziasztok, itt vagyunk egy újabb videóban, és a mai videóban két olyan vasútállomást fogunk bejárni, ahol már nincsen vasútállomás, illetve van vasútállomási épület, viszont utasforgalom számára már nem elérhetőek. Az egyik ilyen, mintha jól látjátok a háttérből is, Kőbánya Kispest, ami egyébként 1907-ben épült, maga a vasútállomás, és ugye a Lajos-Mizsei vonal részeként jött először létre, aztán volt itt teherpályaudvar is, ugye teherszállításra is nagyon sokat alkalmazták, illetve azt még érdemes róla tudni, hogy később becsatolták a monori vonatokat, és egyébként mára már egy nagyon jelentős pont lett ugye a vasúti közlekedésben, hiszen Debrecen, Záhony, Lajos-Mizse, Monor, Szeged, csomó irányba közlekednek innen a vonatok, és ami a legszörnyűbb ebben az egészben, hogy ugye nem csak a vasútállomás épületét vesztette el úgy utasforgalmi szempontból, hanem a maga tökéletes jellegét is, hiszen gyakorlatilag egy fertő ez az állomás, úgyhogy most végigjöttem itt az állomáson, egyébként gimbal nélkül nektek levideóztam egy-két pontot, hogy lássátok, hogy milyen állapotok uralkodnak itt, mert gimballal azért nem mertem, és még a telefonnal is azért nagy bátorság kellett hozzá, hogy itt videózzak, mert tele van drogosokkal, csövesekkel, ribancokkal, bocsánat, hogy csúnyán beszéltem, szóval prostituáltakkal, illetve ugye még a striciükkel, borzalmas ez a környék, drogdillerek is vannak itt, szóval minden ilyen sötét ember található itt. Nem agyilag sötét, bár némelyik még agyilag is, de úgy értem, hogy nagyon sok ilyen rossz arcú emberre találkozhatok itt, úgyhogy nem ajánlott nagyon egyedül közlekedni, vagy legalábbis úgy, hogyha vesztek egy mély levegőt és gyorsan áthaladtok. Egyszerűen levideóztam nektek, mit talált ott, hát mindenféle, az még oké, hogy a vodkás üvegek meg a többi ott van, de gyakorlatilag emberi vizelet, emberi fekália, minden található. Sőt, még ki is vannak bontva a szép új falak, össze vannak firkálva, ki vannak lopva a kábelek, borzalmas, hogy ilyen balkáni állapotok uralkodnak itt Magyarországon a 21. században, és az a legszörnyűbb, hogy ezt a vasútállomást, ugye magát a környező metroállomást, illetve buszpályaudvart, sőt még egy plázát is építettek. Egyébként nemrég újították fel itt a dolgokat, és volt arról szó, hogy itt a vasútállomást is felújítják, de az a rossz hír, hogy gyakorlatilag a vasútállomás sokkal szebben néz ki, így ócskán, rozogán, mint maga a többi buszpályaudvar, illetve a metró lejáró, mert ott uralkodnak ezek, legfőképp ezek a szörnyű állapotok. Na mindegy, nagyon elkanyarodunk itt a témától, ugye itt sétálgatunk, és a vasútállomás épületet akartam nektek megmutatni, amit mára az utasforgalom nem használ, úgyhogy itt vagyunk a Vaspálya utcában, és akkor fordítok egy kameranézetet. Mindig hazahúz a szívem Budapestre, bárhol járjak a bolygón, az tiszta, hogy nem hibátlan, de ide várnak vissza. Legyek bánó, bármilyen messze, mindig hazahúz a szívem Budapestre, bárhol járjak a bolygón, az tiszta, hogy nem hibátlan, de ide várnak vissza. Gyakorlatban egyébként ez lesz a vasútállomás épület, ugye ezt már nem használják az utasok, és ott van mögötte ugye a Köki terminál. Egyébként egy viszonylag kulturált szép épületről van szó, kis restauráció azért megérné, viszont utasforgalmi szempontból már nem igazán, mert ugye inkább Kispest felől jönnek az emberek, abból az irányból a Köki felől, Köki terminál felől, és nem ebből a kőbányai irányból, de gyakorlatilag régebben nem így volt ez, úgyhogy amikor megtervezték, és gyakorlatilag értelme már nincsen, mert Nyugat-Európában is az ilyen nagyobb forgalmú vasútállomáskon, ugye a vasútállomás épületnek magának már nincs értelme, inkább kitalálnak hozzá egy nagyon jó aluljárós vagy egy felüljárós rendszert, oda szervezik át ugye a pénztárakat, itt is ugye a felüljárós rendszerben található meg a pénztár, és akkor ott tudjátok megvenni a jegyet. Egyébként azt is most újították föl, de ki tudja, hogy meddig lesz olyan állapotban. Én adok rá egy fél évet maximum, nagyon maximum egy évet, de akkor nagyon sokat mondtam, és nagyon optimista vagyok. De nézzétek majd meg, fél év vagy egy év múlva gyertek vissza, nézzétek meg, hogy mi lett abból a jegypénztárból. Hát szerintem ott is fellelhető lesz majd az, amit az aluljáróban láttunk. Borzasztó látvány. Na mindegy. Megyünk tovább, mert akkor a következő vasútállomásunkhoz fogunk majd menni,
amit szintén megmutatok nektek, szintén nem üzemel, egyébként ezt már régebb óta megszüntették, viszont ahova megyünk, az nemrég lett megszüntetve, és ez nem kap majd funkciót, ez a Kőbánya Kispest vasútállomás épület, viszont a másik helyen található vasútállomás épület majd új funkciót fog kapni, nem mint vasútállomás, hanem majd elmondom, amikor odaértünk. És Budapest-Kelenföldön vagyunk, ami a másik legjelentősebb állomás, ami nagyon sok változáson ment keresztül az utóbbi években, és ugye ennek sokkal több kiszolgálása van, mert itt nem csak a metró, meg a vonat, meg a helyi buszok állnak meg, hanem a távolsági autóbuszok, sőt még villamos is, és ott épül ugye a Zetele pláza, amire már nagyon rég várunk, hogy átadják. Persze csak egy újabb pláza lesz, és ami a lényeg, hogy ott állnak ugye a H7-es pótlók, de egyébként nem emiatt jöttünk, hanem azért, hogy megmutassam nektek, hogy ennek is van gyakorlatilag egy vasútállomás épülete, amit már 1000 éve nem használnak, és a történetet is elmondom nektek, hogy hogyan alakult. Nem véletlenül kezdtem itt a videót a régi aluljárónál, ugye arra fele van az új aluljárós rész. Azért kezdtem itt a videózást, mert gyakorlatilag maga a vasútállomás az 1861 körül jött létre, és érdekessége, hogy gyakorlatilag nem csak személyszállítás volt itt, hanem itt tároltak is, tehát voltak itt raktárak, ugye pakoló részek, tehát a teherforgalom nagyon jelentős volt ezen a környéken, és későbbiek folyamán csatolták be egyébként hozzá a Kelebia vonalat is, tehát a Pusztaszabolcsi vonalat. Igen, már nem tudok beszélni, és a lényege az, hogy gyakorlatilag valamikor a 70-es évek környékén villamosították itt a vonalakat, és 76-ban jött létre ez az aluljárós rendszer, 1976-ban, és akkor bővítették ki. Ugye az egyik legnagyobb vasútállomásnak tartották itt Budapesten, egyébként a mai napig az, tehát rengeteg vágányi kiszolgálása van, és maga az épület már pusztulóban volt, egyébként fel is újították még a világháború után, de azóta hozzá sem nyúltak. Tervek vannak rá egyébként, nem akarják majd újra üzemelni a vasútállomás épületet, mert gyakorlatilag már omladozott az utóbbi időben, lezárták, és a jegypénztárat meg csomó mást áthelyeztek egyébként az aluljáróba, és az a nagy terv, hogy a közlekedési múzeumnak lesz ugye itt egy szárnya, egy ilyen kiállítása, és vasúti maketteket láthattok itt, illetve egyéb más dolgokat. Hát ott van az épület, közelebb nem megyek, mert nem szeretem, amikor leszólítanak a hajléktalanok, meg az ilyen, hogy nem mondjam, most nem vagyok rasszista, de nem idén barnult egyedek, honfitársaink, és akkor mindenféle cigit meg aprót kéregetnek. Én nem szeretem, nem szeretek, főleg ugye itt a vasútállomás épület, ami gázos, ez az aluljárós része is kezd elromlani, és nem akarom, hogy ugyanarra a sorsa jusson, mint a köki. Egyszerűen borzasztó állapotok uralkodnak ott, és gyakorlatilag a Kelenföld is, látjátok, 2014-ben lett felújítva, és csomó minden, egy gyönyörű épületek kapcsolódnak hozzá, és nem akarom, hogy ez is ugyanarra a sorsa jusson, mint a köki, de sajnos már elindult a lejtőn, és szerintem több rendőri jelenlét kellene ide, mint Kelenföldre, mint Kökire, és akkor nem lenne ez. Látjátok, ma megy az ordibálás, ha halljátok oldalról. Borzasztó, emberek itt élik le a minden hétvégéiket, az életüket. Megy a veszekedés, a piázás, a drogozás. Szerintem elképesztő, és nem akarom elhinni, hogy tényleg Magyarországon jársz. Pedig itt egyébként még mindig nagyobb a közbiztonság, mint egy-két országban, de
De elképesztő, komolyan. Na mindegy, ezekkel a képekkel búcsúzom, a következő videóban találkozunk, sziasztok! Na, tájékoztatjuk utasainkat, hogy a vonat felár megfizetése nélkül igénybe vehető. A vágány mellett kérjük vigyázzanak!